Jellegzetes alföldi táj. A szem hiába kémleli a látóhatár szegélyét, ha megállunk ezen a földön, a Hajdúhát és a Hortobágy két kis táj meccéspontjában. Sokan gondolhatják úgy, hogy nincs semmi különleges ebben a tájban, hiszen nincsenek vadregényes várak, várromok, erdőborított a hegyoldalak és más egyéb látványosságok. Ez azonban közel sincs így. Régészeti ásatások eredményei igazolják, hogy ez a táj mindenkoron igen alkalmas volt az emberi megtelepedésre. A kiváló természeti adottságok nem csak a megélhetést, hanem a védelmet is biztosították a mocsaraktól, lápoktól körülvett hátas részeken. Mindezek döntő szerepet játszottak abban, hogy Hajdúböszörmény és Hajdúnánás nagy kiterjedésű határában évezredek kultúráinak nyomait őrzi a földmélye, a Szőke és a Vidizukban, valamint azok tágabb környezetében. A Hajdúsági Múzeum óriási vállalkozása volt a két alföldi kistáj, a Hajdúhát és a Hortobágy találkozásánál a Szőke és Vidizukban végzett ásatás, amely során hihetetlenül gazdag régészeti lelőhelyre bukkantak. A már korábban bemutatott Jamnaja közösség előtt és után is számtalan különböző régészeti korok emlékanyagát sikerült feltárniuk, így már a neolitikumból is. Ez a kultúra a virágkorát időszámításunk előtt 5000 körül élte itt az Alföldön. Meglepő módon az ásatások során nem találtuk meg az ő házaikat, viszont nagyon sok olyan közvetett bizonyítékot találtunk, hogy felszíni Paticsfalu házakban laktak. Gyakorlatilag mi ezeknek a házaknak már az összegyűjtött, elrendezett maradványait találtuk meg. Nagy-nagy szemetes gödrökbe húzták bele ezeket az omladékokat, és ezekben a gödrökben találtuk meg a nagyméretű, szépen elsimított, a veszőlenyomatoknak a helyét jól kiadó, kiégett házfaldarabokat, sőt az az érdekesség, és az is meglepő volt számunkra, hogy ezek között olyan darabokat is találtunk, amelyeken akár díszítésnek a nyomait is felfedeztük, hogy ezek a kis benyomkodott pontok véletlenül kerültek be a házfalba, vagy tényleg ezek szándékosan kerültek oda, erre igazából nem tudunk választ adni. Ami nagyon-nagyon kiemelkedő volt a tiszai kultúrából, az a kerámia anyag, és megjelennek azok a nagyon finom, nagyon vékony falú, igényesen kidolgozott edények, amelyeket tálalásra, vagy esetlegesen más reprezentatív célokra, netalántán vallási szertartások megtartásakor használnak. És ezeknek az edényeknek nagyon nagy mennyiségét és nagyon szépen kimunkált darabjait találtuk meg. A neolitikum korában még nem alakulnak ki a településtől független önálló temetők. Ebben az időszakban még a településen belül a házak körött temetik el az elhunytakat. Itt az egyik kislánynak a sírja volt számunkra meghatóbb, amit egy kerek, egyszerű gödörbe helyeztek el, de szépen felékszerezve, mészkőgyöngyökből, illetve spondyluszkagyló héjából csiszolt gyöngyökből szépen felékszerezve tették be a sírba, és így indították utolsó útjára, mint valami kis hercegnőt, így is neveztük el, hogy a kis hercegnő. A tiszai kultúra után volt egy nagy szünet a lelőhely életében. Érdekes módon a rézkornak is csak a kései periódusában volt lakott a lelőhelyünk, és az volt az érdekessége ennek a késő rézkori Báden kultúrába sorolható lelőhelynek, hogy nem azokat a klasszikus települési objektumokat találtuk meg a lelőhelyen, hanem elsősorban olyan gödröket, olyan áldozati jelenségeket tártunk fel a lelőhelyen, amelyek emberáldozatokat
áldozatokat tartalmaznak, különböző kompozíciókban elhelyezett emberi maradványokat. Ezek a maradványok egy kicsit bepillantást engednek a badeni kultúra, vallási hiedelem világába is. Valószínű, hogy ezek az emberáldozatok olyan az isteneiknek szóló felajánlások voltak, olyan rituális szertartások maradványai, illetve emlékei lehetnek, amelyek akár valamilyen kiengesztelő céllal, az Istenek jó indulatának a megnyerése céljából került ezekre sor. Voltak olyan gödrök, amelyekbe gyermekvázmaradványokat találtunk, szarvasmarha szarvakkal együtt. Volt egy olyan együttesünk, amiben egy lapos, kúpos testű tálat helyeztek egy gyerek maradványa mellé, úgyhogy felnőtt és gyerek áldozatokat egyaránt találtunk. A késő rézkor végén, időszámításunk előtt 3000 körül új közösség érkezett az Alföldre. A kelet-európai sztyeppéről érkező Jamnaja közösség számos innovációt, legeltető nagyállattartás, lovat, szekeret, bronzöntést hozott magával. Az új népesség és a helyben talált késő rézkori kultúrák együttesen alakították ki a következő nagy régészeti korszak anyagi kultúráját, a bronzkorét. A bronzkor egy kicsit kakuktojás a lelőhely életében, ugyanis a feltárások során alig találtak erre a korszakra vonatkozó régészeti leletet. A késő bronzkortól kezdődően azonban nagy változások történtek, amikor a történelem vihara egy újabb sztyeppei népet, a harcias szkítákat sodort a vidékünkre. Itt létüket számtalan, igen jellegzetes 3 élő nyílhegyeik is jelzik, ami utalhat bizonyos harci cselekményekre is. A következő népesség ezúttal nem keletről, hanem nyugatról érkezett. Ők voltak a kelták, de ez már a vaskor. Bár nem került elő túlságosan sok hagyatékuk, ám egy nagyon jellegzetes rostélyos edényégető kemencének a maradványát sikerült feltárni, illetve egy nagyon szép kelta ezüstpénzt is elhagytak jártukban, keltükben. Az időszámításunk előtti első század folyamán szintén újabb sztyeppei népesség, a szarmaták érkeztek az Alföld térségébe, és uralták azt hosszú ideig. Az egyik szarmata háznál egy valóságos minigazdaságot tudtak a régészek detektálni. A félig földbe mélyített ház mellett szépen elrendezve 10-12 gabonás verem nyomai rajzolódtak ki, amelyek árokkal voltak körülvéve, valószínű nagy mennyiségű gabonát termeltek, tároltak, saját szükségletükre is, de minden bizonnyal értékesítették a rómaiaknak is. A szakemberek egyik, hanem a legnagyobb meglepetését azonban egy hun temetkezés feltárása okozta. Ez számunkra is nagy meglepetés volt, hogy itt a Vidizukban sikerült egy olyan hunkori lelőhely részletre rábukkannunk, amely tényleg egyedülálló Kárpát-medence történetében. Magának a hun birodalomnak a léte az ténylegesen nagyon-nagyon rövid időre koncentrálódik. A 4. század utolsó harmadától Attila haláláig, tehát 450-53-ig fennálló idő, ez a néhány évtized, ez ténylegesen kevés volt arra, hogy sok-sok lelőhely és sok-sok leletanyag érkezzen be ide a Kárpát-medencébe. Mindenféleképpen meg kell említeni, hogy a hunkorban a hunokkal együtt más népcsoportok is együtt éltek itt az Alföldön, és az ő emlékanyagukkal keveredve jelenik meg sokszor a hunoknak a leletei. Itt a Vidizukban egy nagyon szerencsés és egy nagyon izgalmas leletkontextus alakult ki, ugyanis amikor megtaláltuk, akkor még úgy gondoltuk, hogy egy magányos hunkori temetkezést sikerült feltárnunk. Alapvetően a hunkorszaknak a korai időszakára keltezhető ez a sír, amely leletanyagát tekintve ténylegesen nagyon jól illeszkedik a korabeli más lelőhelyeken feltárt hun leletekhez, amelyek közül kiemelkedik egy majdnem 50 cm magas, szürke korongolt korsó, amelyet a temetési szertartás végén már magára a koporsóra helyeztek utólag. Ennek a temetkezési szokásnak a körülményeit nagyon jól meg tudtuk figyelni a feltárás során.
Magát az elhunytat egy rönkkoporsóba, egy farönkből kivált koporsóba helyezték, különböző arany szerelékeket helyeztek mellé. Volt egy öve, amelyet egy nagyméretű ovális arancsat fogott össze, illetve erről lógott le egy mellékszíj, amely minden valószínűség szerint a tarsolyát függesztették rá. Ennek a mellékszíjnak is volt egy arancsatja, volt neki valamilyen bőrből készült lábbeléje, amit szintén arancsatok fogtak össze, és volt neki még egy ötödik aranytárgya, amiről igazából nem tudjuk eldönteni, hogy ez egy fülbevaló volt, vagy esetleg ez is egy aranycsat volt, aminek a pecke elmaradt valahol. Az aranycsatokat, amelyekről az elemanalitikai vizsgálat kiderítette, hogy közel 24 karátos aranyból készültek, úgy tűnt, inkább túlvilági útra valónak szánták, mintsem mindennapi használatra. És ezt a temetkezést egy halom, egy késő részkorban emelt halomban találtuk meg, és a későbbi kutatások bizonyították be azt, hogy nem volt egyedül ez a temetkezés. Érdekes módon a halom központi részében is egy hun nyugodott, de sajnos annak a sírját a később érkező honfoglaló elődeink feldúlták, és abból túl sok minden nem maradt nekünk. A modern kormeghatározásoknak az eredményei hoztak nagyon-nagyon áttörő eredményt ennek a hun temetkezésnek az értelmezésében, hiszen amikor megkaptuk a sír körül feltárt egyéb régészeti jelenségekből vett mintáknak a C14 eredményeit, akkor ezt nagyon sokáig nem akartuk elhinni, hogy azok a különböző megformált, valamilyen koreográfia alapján elhelyezett állatmaradványok, ezek ehhez a hun temetkezéshez tartoznak. És ez az a leletkontextus, ez az a lelőhely összefüggés, amely teljes mértékben egyedivé teszi a mi leletegyüttesünket, hiszen ilyen jellegű hunkori temetkezés még nem került elő a Kárpát-medencében, ezeknek a párhuzamait Kelet-Európában kell keresnünk. A következő Kelet-Európából érkező népesség, amelynek az emlékanyagát nagy mennyiségben megtaláltuk itt a szőkezugi lelőhelyünkön, ők az avarok voltak. Az ő temetőjüket, amely körülbelül 70-80 sírból állhat, teljes egészében fel tudtuk tárni, ami egy nagyon a további feldolgozás és értelmezés szempontjából az egy nagyon nagy eredmény, és ez nagyon nagy jelentőséggel bír. Magának ennek a temetőnek a szerkezete az, amely izgalmas, nem is igazából a sírokból előkerült leletek, bár innen is kerültek elő fegyverek, kerültek elő aranyak, de alapvetően a temetőnek a szerkezete az, amely egy kicsit izgalmassá teszi ezt a lelőhelyet. A sírok elrendezése, elhelyezkedése alapján ugyanis 3 részre tudjuk tagolni ezt a temetőt. Valószínűleg van egy keleti csoport, amely egy különleges temetkezési szokással kezdődik. Minden valószínűség szerint ez lehetett az egyik első temetkezés a temetőben, ugyanis egy körárokkal övezett sírt találtunk meg a temetőnek a keleti szélén. Maga a körárkos temetkezés az nem ismeretlen a régészetben, hiszen vannak olyan kultúrák, vannak olyan népességek, amelyekre ez nagyon jellemző, tehát többek között a szarmatáknál nagyon nagy mennyiségben szoktunk körárokkal keretezett sírokat feltárni, de az avarkorban ez egy egyedülálló temetkezési forma, temetkezési szokás, bár most az utóbbi időben több párhuzama is előkerült ennek a szokásnak. Éppenséggel ettől a lelőhelytől nem messze, egy beruházáshoz kapcsolódóan az Erdős-tanyán egy újabb körárkos temetkezés is előkerült ebből a korból. Ez egy viszonylag ritka temetkezési szokása
a korai avarkorban. Ugye 6 hasonló árokkeretes sír ismert, egy ugye a Bakhátdűlőről, 4 további ilyen sír ismert még Kövegyről, ez a Maros-Tisza közén található lelőhely, illetve további egy ilyen sír ismert még Babarcról, a Dunántúlról. Ugye, amit látunk ebből, hogy ezek a temetkezések itt az Alföldön sűrűsödnek, valószínűleg nem a Belső-Ázsiából származó avarokhoz köthetők, hanem a hozzájuk Kelet-Európában csatlakozó egyéb népességekhez, és ami fontos, hogy a legközelebbi párhuzamaig az kicsit későbbi időszakból, a középavarkorból pedig hajdúböszörmény szőkezukból került elő, és szintén az is egy női temetkezés, amit még el lehet mondani, hogy többnyire nőket, felnőtt korú nőket temettek el ezzel a rítussal. De nem csak az árokkeretes sír volt a különleges ebben az avartemetőben, hanem a temető közepén meghagyott üres tér is. Minden valószínűség szerint a temetkezésekhez kapcsolódó szertartásoknak a elvégzésére szolgáló hely lehetett, amely üres teret gyakorlatilag szépen körbe ölelik a sírok, és találtunk egy nagyon izgalmas leletegyüttest ezen a területen. Egy picike kis jelentéktelen gödörben találtunk egy kis edénykét, egy kis avar edénykét, egy kis csészét, illetve egy állatcsonttöredéket, illetve egy kőtöredéket szépen behelyezve a gödörbe, és hát ez minden valószínűség szerint valamilyen áldozati cselekménynek a lenyomata itt a temető központi áldozó helyén. Ez az a jelenség, amely kiemeli ezt az avartemetőt tulajdonképpen a Kárpát-medencében feltárt sok avartemető közül. Természetesen honfoglaló őseink is megülték ezt a vidéket. Valószínű több nemzedéken át élhettek itt, hiszen 2 temetőjüket is sikerült feltárni, és az akkori járószinten számtalan nagyon szép, mindennapi tárgyakat, főként ruhadíszeket találtak. Az ő emlékanyaguk is tartalmaz valami érdekességet, valami olyan jelenséget, amelyet igazán jól adatolva ezen a lelőhelyen tudtunk megfigyelni. Ugyanis magának ennek a honfoglaláskori lelőhelynek, 10-11. századi településnek a topográfiai elhelyezkedése az, ami nagyon izgalmas. Magának a halastónak a területén sikerült egy településrészletet, ténylegesen 10-11. századra keltezhető településrészletet feltárnunk, amely néhány házból, 6-7 házból áll mindösszesen. A településhez nem messze föltártunk gyakorlatilag teljes egészében egy 11. században indult temetőt, ez körülbelül 70 sírt tartalmaz, illetve ettől a településtől néhány 100 méterre keletre szintén található egy honfoglaláskori temető, amely már inkább a 10. századra keltezhető, amely kapcsolatba hozható ezzel a településsel, illetve tudjuk azt, hogy amikor a 11. században pontosan ezen a részen a településnek az élete megszakad, akkor tudjuk azt, hogy néhány 100 méterrel távolabb kezdik ezt újra, és tudjuk azt, hogy néhány 100 méterrel arrébb építik fel már az Árpád-korban, a 12. században a kis templomokat, amely itt a Köveshalmon, tőlünk nem messze található Köveshalmon állt, és az Árpád-kori településnek a késői fázisa pedig ettől a templomtól északra húzódott. De egy kicsit térjünk vissza még ehhez a 10-11. századi településhez, hogy miért izgalmas ez nekünk. Alapvetően 2 dolog miatt izgalmas. Az egyik az, hogy az a néhány ház, amit megtaláltunk ezen a településen, feltárás során azt tapasztaltuk, hogy ezeket feltételezhetően tudatosan készültek ennek a településnek a felhagyására, szépen kitakarították, alig találtunk ezekben a házakban leletanyagot,
nem volt beledobálva szemét. Ellenben viszont találtunk néhány olyan érdekes jelenséget, amely szintén ennek a településnek a tudatos felhagyására utalhat. Így például egy kemencében találtunk egy lókoponyát behelyezve a sütőfelületre. Azt meg tudtuk figyelni, tehát a megfigyelt jelenségek alapján ez egyértelmű volt, hogy ez nem az utolsó vacsorának a maradványa volt. Illetve az egyik háznak a padlójára helyezve különböző lótestrészeket találtunk, ott is koponyát találtunk, illetve a medencéből találtunk anatómiailag összeillő töredékeket, és a megfigyelt jelenségek alapján következtethetünk arra, hogy ezek a jelenségek akadályozták ezeknek a házaknak, kemencéknek a mindennapi használatát, tehát ezek valószínűleg egy olyan szertartás eredményeként kerülhettek ezekbe az objektumokba, amelyek jelezték, hogy valahogy valamilyen szertartás keretében lezárták ezeknek az objektumoknak az életét. A házak körül zajlott életnek viszont számos nyomára bukkantunk. Ugyanis nagyon nagy mennyiségű, 10-11. századra keltezhető honfoglaláskori ruhadíszt, ékszereket, különböző használati tárgyakat találtunk meg, és gyakorlatilag ezek a tárgyak segítettek ennek a településrészletnek a kor meghatározásában, és gyakorlatilag ezeknek a leleteknek a segítségével tudjuk nagy biztonsággal a 10. századra helyezni ennek a településnek a létét. Ezek közül az egyik ikonikus darabunk az pont ez a kaftánveret, amely ténylegesen ennek a lelőhelynek egy 10. századi ikonikus darabjává vált. De nem csak az értékes, szép ruhadíszek kerültek itt elő, hanem honfoglaló lovasíjászok sírjai is. Mónus József többszörös tradicionális íjász világrekorderünket érzelmileg, lelkileg végtelenül megérintette, hogy itt, környezetünkben is sátrat ütöttek őseink, és hogy közvetlen bizonyítékát találta a honfoglalók és a saját íjai egyezőségét illetően. Elképesztő történet volt számomra látni valóban ezeket a sírokat. Ugye az előzmény az volt, hazaértem Isztambulból, megnyertem a hódító kupát, és jön a telefon Marian, és Pista hív telefonon, hogy tudod, hogy itt vannak a lovasíjászok temetve, Hagyunánás határában, és nem is egy. Mondom, biztos, és azonnal rohantam, tényleg autóba ültem és mentem ki a területre, megtaláltam őket a régész társaikkal együtt, és hála nekik láthattam, most is borsózik a hátam, 3 igazi lovasíjászt íjaikkal eltemetve, és az egyiknél tegez is volt, és látva azt, amit ugye nagyon sok sírt láttam már, nagyon sok leletet, nagyon sok íj, nyílvessző, hegyet, tegezt, lelet szinten láttam, készítettem ezekből ezeknek a mintájára íjakat, nyilakat lőttem vele, és megdöbbentő és boldogságot jelentett. Tehát élő nagyságában, a lófejjel eltemetve a lábaiknál, és amikor odavittem a történelmi íjunkat, a 10. századi Árpád-kori íjainkat, akkor vagy 3 vittem ki, és a csontlemez, például a markat csontlemez, az teljesen, tehát azt mondom, milliméter pontosan azt találtam. Régészeink levéltári kutatásaik alapján bukkantak rá egy újabb fantasztikus lelőhelyre, Bagotán, a Hortobágy folyó és a Hollósér között, amelynek történetét már a 15-17. század írta. Itt a Hortobágy és Hortobágy folyó és a Hollósér közötti területen sikerült 4 darab egymáshoz ágyúlövésnyi távolságra, azaz körülbelül 1,2-1,4 kilométer távolságban elhelyezkedő úgynevezett kiserődök láncolatát megfigyelni, és a terepen is azonosítani. Most éppen az egyik legszebben megmaradt, legépebben megmaradt erőd területén állunk itt a bagotai határban.
ahol mind a mai napig nagyon jól megőrződtek a sáncok, azok a sáncok és azok az árkok, amelyeket ehhez az erődítéshez kialakítottak. Mind a mai napig 1 méternél mélyebben megmaradtak ezek az árkok, illetve a sánc is több mint 1 méter magas. Ennek következtében a mezőgazdasági művelés nem tudta birtokba venni ezt a területet, és szépen fokozatosan beerdősült ez a rész, és a népnyelvben pedig egy furcsa elnevezést kapott, ugyanis most ezt a területet úgy hívják, hogy csillagerdő, ami tulajdonképpen magának az erdőnek a formájára utal, de ez az erdő, ez azért lett ilyen alakú, mert egy ilyen csillag alakú erőd területén nőttek ki a fák, és így tulajdonképpen az az elnevezés, ez egyrészt utal nem csak az erdőnek a formájára, hanem az itt található egykori emberkéz alkotta objektumra is. Az erődrendszer létét a légi felvételek mellett a legkorszerűbb műszeres felvételek is igazolták. 3 darab technológiát hoztunk magunkkal, az egyik a termális drón, a másik a multispektrális, és a harmadik maga a lidar. Ez mind a 3 különféle eredményeket hoz. A lidar, mint egy lézeres távmérő, ami egy pontot lemér, majd a visszaérkező fényből mér egy távolságot. Na, ez egyszerre 10 millió ilyen fénycsóvát vagy lézercsóvát bocsát ki, ami által egy komplett domborzat modellt kaphatunk, ami által észrevehetünk olyan elemeket, amit addig nem vettünk észre. A miniatűr halmoktól kezdve maga a csatornákig, ami nem volt ott, sőt maga a volt háborús zónának a maradványait is tökéletesen tudjuk látni, de egyébként ott, hiába tapasztalt a régész, szabad téren nem látja meg, nem veszi észre, tehát kicsibe nem veszi észre, még ilyen nagy modellbe viszont könnyedén észreveszi. A második az pedig a multispektrális, ami a növények állapotát vizsgálja, a vízfelvételt, valamint a fotoszintetizálását, vagy az egészségét fogalmazzunk így, az alapján meg tudjuk dönteni, hogy alatta van-e valami olyan réteg, ami zavarja az ő életét, vagy ő teljesen kiegyensúlyozott életet él. A harmadik pedig maga a termális drón, amivel volt egy kutatásunk, ami eléggé újszerű, és ez a bolygatottságot tudja megmutatni, tehát el tudjuk választani ilyen nagy felületekben az emberi hatást későbbiekben, és ez sem tehát másik technológiák ezt nem tudták, tehát ez egy egész újszerű dolog, és ezt is most elhoztuk magunkkal, tehát hogyha valamilyen bolygatásra utaló jelet látunk, tehát más a reflektanciája, a visszaverődése ezeknek a részeknek, talajrészeknek, és így észrevételezhető, hogy ez más. Bár még pontos adatok nem állnak rendelkezésre az erődrendszer létrejöttének idejéről, azonban az előkerült leletek megerősítik, hogy nagyjából a 16-17. Századra tehető az építésük. Eddigi feltételezéseink szerint, minden valószínűség szerint a tököli felkelés időszakába helyezhető el, amikor is Hajdúböszörmény határában tudjuk, hogy 10 000 császári katona tartózkodik, és ezeknek a katonáknak az elhelyezéséről is gondoskodni kell. Nem zárhatjuk ki, hogy pontosan ezekben az erődökben szállásolták el ezt a 10 000 katonát, és ezeknek az erődöknek az elhelyezkedése, a láncolata, az feltételezi azt, hogy eleve egy keletről érkező támadás miatt épült ki ezeknek a láncolata, és talán nem véletlen, hogy pont itt találtunk egy ilyen sűrűsödést, hiszen itt egy nagyon fontos kereskedelmi út vezetett át a Tisza irányába, és feltételezhetjük, hogy pontosan ennek az útnak, illetve a Tiszán való átkelőnek a védelmére épültek itt ezek az erődök, amelyeknek az egyik elemét néhány kilométerre északabbra a Szőkezúkban sikerült is feltárnunk, és az erődöknek a környezetében végzett műszeres kutatások pedig bizonyították ezeknek az erődöknek a használatát, hiszen számos muskétagolyót, elöltöltős lőfegyverekhez tartozó lövedékeket találtunk, illetve katonagombokat is találtunk, amelyek már az egyenruháról leszakadva kerülhettek
a talajra, illetve találtunk egy-két olyan érmét is, amely erre a 17. század végi időszakra keltezhetőek, amelyek ténylegesen ezeknek az erődöknek a használatával hozható kapcsolatba. Az erődrendszer létrejötte előtt azonban még a 15. század elején itt, az akkori királyi vadászterületen igen fontos nemzetközi szintű diplomáciai eseményre, úgy is mondhatnánk a második visegrádi királytalálkozóra került sor. 1412-ben Luxemburgi Zsigmond kezdeményezésére került sor itt egy királytalálkozóra. Luxemburgi Zsigmond akkor nagyformátumú politikusa volt, aki több európai diplomáciai kérdés megoldásában tevékenyen közreműködött, így például a konstanzi zsinat lezárásában, a pápa választás kérdésének megoldásában részt vett, és gyakorlatilag ennek köszönhető az, hogy majd a későbbiek folyamán német-római császár is lesz belőle, de ugorjunk ennyire előre. Luxemburgi Zsigmond részt vett a lengyel király és a német lovagrend közötti konfliktusok kezelésében és rendezésében is, és 1410-ben a lublói békekötés után, amely rendezte a német lovagrend és a lengyel királyság vitás dolgait, utána meghívta a lengyel királyt, második Ulászlót, illetve harmadik Rudolf Szász herceget és Frigyes nürnbergi választófejedelmet, meghívta ide a úgynevezett bagotai vadászóhelyre, egy királyi vadászatra, amely tulajdonképpen egy ugyanolyan fontos diplomáciai esemény lehetett, mint annak idején a Károly Róbert féle visegrádi királytalálkozó volt. A szőke és vidizug régészeti feltárása szinte minden régészeti korszakból hoztak valami egyedit, sok esetben újabb kérdéseket vetve fel, úgy hazai, mint a nemzetközi vonatkozásban is. Ebben a lelőhelyben az volt a nagyon izgalmas, hogy olyan részlete, minden korszakból tartalmazott valami olyan részletet, amely tovább árnyalta az adott korszakról eddig megfogalmazott elképzeléseinket, és minden korszakhoz adott valami újat hozzá. Annak ellenére, hogy tényleg számtalan avartemetőt tártunk már fel, számtalan tiszai kultúrás lelőhelyet ismerünk, számtalan a szarmata temetkezésekről, meg szarmata településekről nem is beszélve, és ennek ellenére minden korszakból tudtunk valami olyan sajátosságot megfigyelni, amit itt sikerült először.